Good morning. Jó reggelt! Zazen really is the Dharma gate, the entrance, the Dharma gate of ease and joy. If you become ill from it, you are not doing it with proper care. Done properly, the whole body becomes calm and restful, mind fresh, spirit clear. The flavor or taste of Dharma sustains, and you are calm, pure, and joyful. A zazen valóban a megkönnyebbülés és öröm dharma kapuja. Ha megbetegszel tőle, akkor nem kellő gonddal végzed. Helyesen végezve, helyesen gyakorolva, az egész tested természetes módon könnyűvé és megkönnyebbülté válik, a szellemed friss, a tudatod tiszta lesz. A dharma íze érezhető, és nyugodt vagy, tiszta és örömteli. This is a statement from the Zazen manual, a very basic text in Zen. Ez a Zazen útmutató című szövegből való egy alapvető szöveg a Zenben. Dharma, Zazen really is the Dharma gate of ease and joy, but we also know it can be very frustrating and painful at times. A Zazen valóban a megkönnyebbülés és öröm dharma kapuja lehet. De mindannyian tudjuk, hogy frusztráló és fájdalmas is lehet időnként. Thus it's important to see what we are doing wrong and correct it. Ezért nagyon fontos, hogy világosan lássuk, hogy mit csinálunk rosszul, és kijavítsuk. Yesterday I already went through some of the physical postures and attitudes. A tegnapi napon áttekintettük a testtartás alapvető pontjait. I trust you are coming to find out what works for your body. No one else can do that but you. Bízom benne, hogy mindenki kezdi megtalálni azt a formát, ami leginkább megfelel a testének. Ezt mindenki csak maga tudja megtalálni. I find that sitting for long periods of time in a train or a plane or a car can be painful on the lower back, maybe shoulders, neck. Én azt tapasztaltam, hogyha hosszan kell ülnöm vonaton, repülőn, autóban, akkor sokszor fájdalmam van a hát alsó részében, a nyakban, vagy esetleg a vállakban. So what I've learned to do if I'm sitting in a car or a plane or a train, or even at home sitting in a chair, especially for a long time, the lower back, shoulders, and neck can get a little achy. Perhaps it's the chair. Some chairs really look beautiful, but they're not ergonomically very sound. That is, they're not really helping us to sit properly. They look good. So what I do is I simply take one leg and put it up like this.
I find this really relieves the stress on the lower back. So even in a plane, it doesn't look too strange. If you sit in full lotus, people sometimes give you a second look. But if you can get the seat next to you, if it's available, and you can lift up the armrest, you can kind of sit in the middle, but it's kind of hard then. But then you can kind of do full lotus, but people look at you a little strange. But if you do this, it's not so strange. They just think you have a leg injury or something. But I find this is very helpful. Sit like this for an hour or so. Then maybe, reverse it. Az a tapasztalatom, hogyha hosszan kell utazás közben ülni repülőn, vonaton, vagy akár otthon egy széken, akkor hasznos lehet, hogyha az egyik lábamat fölteszem, és ettől megkönnyebbül az alsó hát. Ezt persze lehet aztán cserélgetni, hogy melyik láb van fönt. Nekem ezzel jó tapasztalatom volt. The tradition is we sit always with our hands exposed. We don't cover them or put them in a pocket or something like that. The hands are exposed and the head as well. Huh? A hagyomány úgy tanítja, hogy amikor ülünk, meditálunk, akkor a kéznek láthatónak kell lennie, tehát nem takarjuk el egy takaróval, vagy nem dugjuk be egy zsebbe, és a fejnek is láthatónak kell lennie. As you get settled, finding what works for your body, you're able to enter into what's called a samadhi, or a kind of concentrated oneness. Ahogyan megtalálod azt a testtartást, ami neked a legmegfelelőbb, stabilan ülsz, idővel ülés közben el fogod érni, be fogsz jutni egyfajta koncentrált egység állapotba, amit szamádinak neveznek. It's a very unique kind of concentration. Ez egy nagyon sajátos koncentráció. As it says at the end of the quote I just gave in the Zazen manual, you are calm, pure and joyful. Ahogy a Zazen útmutató végén is olvastuk, nyugodt vagy, tiszta a tudat, és örömteli. So there's a real settled, calm contentment. Úgyhogy megtapasztalhatsz egy valóban nyugodt, stabil, elégedettség érzést. There's also a joy. És egy örömöt is. But it's not an exciting, dispersing kind of a joy. It's a settled, content joy. De ez az öröm nem valamiféle szétszóró, izgalmas öröm, hanem egy nyugodt, megállapodott, békés öröm. Simply put, it's a joy that comes from not grasping on to something we desire, for example, enjoying a delicious meal. Ez az öröm, egyszerűen fogalmazva, abból jön, hogy nem próbálunk meg elérni semmit. Nem kapunk semmi után. Például egy finom étel, vagy más örömforrás után. Nor is it the kind of joy that may come from escaping from an unpleasant situation. És nem is abból fakad ez az öröm, hogy megszabadulnánk egy kellemetlen helyzetből. It's a joy that arises precisely because we are not doing either of those things. Ez az öröm éppen azért tud felbukkanni, mert ezek közül egyiket sem csináljuk. The wavering mind, at least temporarily, is at rest
And so a joy, we might say, comes from the depths of our being, not through some sensuous experience, like enjoying a delicious meal or something. A tudat mozgása legalábbis ideiglenesen lecsendesedik, megnyugszik, és így a lényünk legmélyéből fel tud törni ez az öröm érzet, ami nem egy érzéki öröm, nem abból fakad, hogy valami érzéki élvezetet megkapunk. In traditional Buddhist meditation, this is one of the first ways that we see we are going in the right direction. A hagyományos buddhista meditáció szerint ez az egyik első jele annak, hogy jó úton vagyunk. It's called the feeling of piti or sukha. Úgy mondják a piti vagy a sukha érzése. Sukha is more or less the opposite of dukkha. Sukha az tulajdonképpen a dukkha ellentéte. So dukkha is the first noble truth of dis-ease, or often translated as suffering. A dukkha, mint tudjuk, az első nemes igazság, amit gyakran szenvedésnek fordítanak magyarra, máskor nyugtalanságnak lehet fordítani. This sukha is still a sensuous experience, but it's one in which the clinging desire or the desire to get away is at least temporarily, it subsides, and so there's a sense of a contentment or a joy, a happiness. Again, that's not connected with ordinary sense pleasures. Sukha. Tehát a dukkha ellentéte, a sukha, az egy olyan öröm, ami abból fakad, hogy nem nyúlunk semmi után, és nem is menekülünk semmi elől, hanem egyfajta nyugodt állapotba kerülünk, és ebből fakad föl ez az örömérzet. It's wonderful to experience that kind of release, to see what it's like by not chasing after something. Of course, this may mean emotionally or intellectually in our thought processes, or trying to escape from anything, but rather being settled in this present body and mind. Ez egy csodálatos tapasztalat átélni ezt az örömöt, és megtapasztalni, hogy ez az öröm merül fel, fakad föl belőlünk, amikor felhagyunk azzal, hogy a tudatunkban, gondolatainkban, érzelmeinkben valami után kutassunk, valami felé vágyódjunk, vagy valami elől meneküljünk. If you have that experience it to the very bottom. See what it is really like. Taste it, as it says. The taste or the flavor of the Dharma sustains, and you are calm, pure, and joyful. Taste it, savor it all the way to the bottom. Ha érzed ezt az örömet, akkor ízleld meg alaposan, és kövesd végig, hogy mi az eredete, mi a forrása. If you do that, you don't get stuck in that state, because already this is, in a sense, the very preliminary first stage of proper meditation. But you can get stuck there very easily, because it's this kind of joy that wells up. Don't ignore it, don't deny it, experience it to the very bottom, and then you don't get stuck in it, and you see, in a sense, where it comes from. Hogyha követed ezt az örömérzetet egészen a forrásáig, mész vele, megtapasztalod, megízleled, akkor ezzel elkerülöd azt, hogy beleragadj ebbe a tulajdonképpen kezdeti meditációs állapotba. With the body settled, it's fairly easy to sit through that
and to enter a deep enough samadhi where it's precisely described. There is neither pleasure nor pain. Hogyha ezt az érzetet, örömérzetet követed végig, miközben stabilan ülsz, akkor eljuthatsz egy olyan mélyebb szamádi állapotba, amit úgy írnak le, hogy sem öröm, sem fájdalom. The first stage, there's still a kind of a pleasure, a kind of a joy, which is fine. But if you go through that to the bottom, it's not that you don't have any pain or any pleasure, but the experience is so unified, so total, that you don't experience a particular, for example, pain in the knee or a pleasurable memory. It's so total that pain, an experience of pain, again, it's not that it's simply gone, but it's not suffering to the self, because in a sense it's been brought to rest, at least temporarily. Hogyha el tudsz jutni ezekbe a mélyebb állapotokba, szamádi állapotokba, akkor annyira egységessé válik a tapasztalásod, és teljessé, hogy továbbra is érzel ugyan fájdalmat, és lehet egy örömteli érzeted is, de ezek nem különülnek el egymástól, hanem egy teljességben éled meg őket együtt. You can see already how that first experience of a kind of joy can really invigorate, energize your practice. It shows, whoa, this stuff is for real. Már ebben a kezdeti örömérzetben is megtapasztalhatod, hogy mennyire energetizálja, mennyire felélénkíti a gyakorlásodat ez az érzet, és hogy ez egy valós érzet, valódi. But if you continue on through, you can recognize this state, and it is a state, where there is no experience of a particular pleasure or pain. It's very liberating, as you can imagine. De hogyha tovább folytatod az ülést, és mélyebbre mész, akkor megtapasztalhatod ezt a teljesség tapasztalatot, ezt a mélyebb egység élményt, amelyben már nem különül el egymástól a fájdalom és az öröm. Ha érzel is fájdalmat, az nem jelent szenvedést az énnek, mert nyugvópontra jutott bizonyos értelemben a fájdalom és az öröm is. Probably most or all of you have at least experienced it briefly, although you may not have realized what it is. Azt gondolom, hogy a legtöbben, lehet, hogy mindannyian megtapasztaltátok már ezeket az állapotokat, de lehet, hogy esetleg nem teljesen láttátok, hogy mi is ez pontosan. In sitting, you reach such a equilibrium or a kind of equanimity that there's no experience of a particular pleasure or pain. But it may even seem just like a blank in the sitting because you don't quite know what that experience is. It's unfamiliar to you. Tehát lehet, hogy eljutottál egy ilyen mélyebb szamádi állapotba, de annyira ismeretlen, annyira szokatlan ez a tapasztalat, hogy lehet, hogy nem látod pontosan, vagy nem tudod megfogalmazni, hogy mi ez. These are just the preliminary stages getting settled in samadhi and eventually jhana, which is an even deeper kind of meditative absorption. Jhana is the word that became Zen, by the way. Tehát mindezek még, amikről eddig szó volt, tulajdonképpen a meditációs elmélyülésnek az előkészítő fázisai. Ha ezeknél is mélyebbre megy az ember, akkor a gyánák világába lép. A gyána az a szó egyébként, amiből a zen
is származik. But I trust you see already how getting the body in order, so to speak, settled in proper practice, already you are able to confirm for yourself where, in a sense, to speak of it as a direction that you must go. De bízom benne, hogy mindannyian rájöttetek, hogy mi az a stabil ülés nektek, az a stabil testtartás, amivel egy olyan mély meditációt tudtok végezni, ami az irányt mutatja nektek, hogy merre kell menni. Are there any more questions or concerns about the body, the physical posture? Van esetleg kérdés a testtartással kapcsolatban még? You can always bring them up later tomorrow or the next day if something comes up. Huh? Bármikor később is elő lehet még hozni ezt. Yes? Yeah, Robin? I do have one. It's about the gaze Mhm. again. I noticed that, yeah, it's either focusing on, and I just wonder where should the eyes be? I'm trying for the soft gaze, Mm-hmm. but then maybe I look up with the soft gaze, and I think it's more down, and I don't remember you saying. Yeah, you'll see it happens naturally. As you enter samadhi, as you get settled in the sitting, your eyes just kind of fall a few feet in front of you. You don't have to look at or for anything. If you do, you'll start seeing dragons on that. Like that. Tehát a tekintetre vonatkozott a Robin kérdése, hogy hova kell nézni. Sokszor úgy érzi, hogy néha fölnéz, szóval, hogy ez nem teljesen világos számára. Azt mondja a Jeff, hogyha stabil az ülésed, és szamádiban ülsz, akkor természetesen a tekinteted itt 1-1,5 méterre magad elé fog irányulni, de nem fókuszál semmire, mert ha elkezded nagyon nézni a köveket, akkor sárkányokat, meg mindenfélét fogsz látni. Before you're settled, the eyes, as it's not separate from the mind, of course, so your eyes tend to start looking around, maybe closing and opening, seeing what it's like if you close your eyes, open, looking, or maybe looking at the person around, sitting next to you. Well, this is obviously just the discursive mind in action. So, again, over centuries and centuries. Oh, go ahead. Szóval kezdetben, amíg a tudat nagyon mozgékony, addig a tekintetünk is mozgékony, esetleg össze-vissza nézel, rápillantasz valaki másra, esetleg lehunyod a szemed, kipróbálod, hogy úgy milyen, aztán megint kinyitod, nézelődsz. There are many Buddhist meditations you do with your eyes closed. De számos olyan buddhista meditáció van, amelyet csukott szemmel végzünk. But actually in that same Zazen manual that I just quoted from, De tulajdonképpen ugyanebben a zazen leírásban, amelyből éppen idéztem, it speaks of the eyes half opened. úgy fogalmaz, hogy félig vannak nyitva a szemek. Do it and you'll see why. The problem is it's not natural. We're not used to doing it. We're used to looking around or closing our eyes, but this half open, it doesn't seem natural at first. But you look at someone praying in church, they're doing the same thing. You're not closing off the eyes, putting a mat, because you don't need to. The problem is not with the eyes, it's what the mind is doing with it. So, but we're not just looking around either, because that will activate the discursive mind. So what would happen if you just let the eyes do their own thing, as we used to say? They'll go like that. Tulajdonképpen természetesen előáll ez az állapot, hogy a szem nem nézelődik, de nem is hunjuk le, hanem magunk elé néz,
Ez elsőre természetellenesnek tűnhet, mert a hétköznapi életben nem nagyon csinálunk így. Vagy nézünk valamire, vagy lemondjuk a szemünket. De ha megnézed, hogy egy templomban hogyan imádkoznak az emberek, ugyanezt fogod látni. Ugyanígy magunk elé nem zárják le a szemüket, de nem is néznek valamire konkrétan, hanem egyszerűen hagyják, hogy a szemük tegye a dolgát. As I said, in many Buddhist meditations, we do close the eyes, but in Zen, we do not. Why? Well, first of all, you can tend to go off into a dream state, right? But the other point is, even if you are able to enter a deep samadhi or jhana state with the eyes closed, when the meditation is over and you open your eyes, it's over. So in a way, this is more difficult because we're keeping the eyes functioning. We're not looking at anything, but we're allowing them to remain open. But the point is, once you get used to it, you see, the Zazen's over, you're not entering another state. So now you can get up and follow the foot of someone, you see, for it to be constant. Tehát sok buddhista meditációs formában csukva vannak a szemek, a zenben félig nyitva vannak. Ennek az egyik értelme az, hogy ne aludjunk el, ne kezdjünk el álmodozni csukott szemmel. De a másik értelme pedig az, hogy még ha csukott szemmel el is tudnánk jutni egy mély meditációs állapotba, amint vége az ülésnek, és kinyitjuk a szemünket, vége is lenne ennek az állapotnak. Így pedig, hogy nyitva van a szemünk, ez így nehezebb, de ez az összeszedettség jobban fenntartható azután is, hogy felálltunk. Is that sufficient? Again, if something comes up about the physical posture tomorrow or the next day, we can also take it up. What I'll do is next go into, with the body settled, the breath, how to bring the breath in. Okay? Tehát még egyszer bármikor visszatérhetünk a testtartással kapcsolatos kérdésekre, most azonban a légzés felé fordulunk. When the body is not yet settled, it can be difficult to breathe properly. Often people will speak of feeling their chest is tight or something like that. Amikor a testtartás még nem kellően stabil, akkor nehéz mélyen jól lélegezni. Sokan panaszkodnak arra, hogy a mellkasuk befeszül, és nem tudnak jól lélegezni. But as the body becomes settled, we can breathe more easily. De ahogy a testünk megnyugszik, és stabil lesz az ülésünk, könnyebbé válik a légzés is. If you can, as mentioned yesterday, you breathe with your nose, not with your mouth. Ahogy tegnap is említettük, a orron át jó, ha lélegzünk. Take in a breath if it's comfortable. Once you have inhaled, taken in the breath, you can hold it for 10 seconds, 20 seconds, if it's comfortable, Amikor belélegeztél, akkor, ha kényelmes, akkor néhány másodpercig tarthatod. Then your body knows when it has inhaled, breathed in, eventually it will breathe out. The focus is more on breathing out, but of course it's kind of a circular or maybe like an oval motion. And of course we do have to be mindful when we are breathing in as well, but the emphasis, for several reasons, is more on the out breath, the exhalation. A lélegzetvételre is
figyelünk, annak is tudatában vagyunk, de az összpontosítás az több okból kifolyólag is inkább a kilégzésre összpontosul. Természetesen ez egy körkörös vagy ovális folyamat, de inkább a kilégzésre fókuszálunk. With the out breath, it's as if we are just letting everything go, exhausting, letting it all go. A kilélegzés olyan, mintha mindent elengednénk, mindent kimerítenénk. Don't worry too much because it comes naturally, but rather than breathing, of course we're breathing with our lungs here, but we come to use the muscles down here below the belly button or the navel, a little bit below, right here, the physical center of the body. We use that muscle especially at the end of the out breath. Természetesen a tüdőnkkel lélegzünk, de a kilégzésnél, különösen a kilégzés végén az alhasi izmainkat használjuk. At the end of the out breath, the stomach kind of extends. It doesn't go in, it goes out. A kilégzés végén az alhas kitüremkedik. Nem behúzódik, hanem ellenkezőleg kinyomódik. If you try to force it, you'll just get stomach aches and headaches. Don't. Just let it come naturally, you'll see. Hagyd, hogy mindez természetes legyen. Ne próbáld meg erőltetni, mert csak gyomorfájás és fejfájás lesz a vége. Again, if it's comfortable, you can just stop there for 10-20 seconds. Then when you're ready, you breathe in again. A kilégzés végén is megállhatsz 10-20 másodpercre, hogyha kényelmes. It seems so simple, but it's brilliant. Genius. It's genius that discovered this. Nagyon egyszerűnek tűnik mindez, de tulajdonképpen zseniális módszer. What we are doing is bringing the focus of our whole body and mind to the breath. A testünk és tudatunk teljes fókuszát a lélegzetre helyezzük. Not a religious principle or a philosophical truth, or some dogma or a koan even. No. Nem egy vallási elvre, vagy egy filozófiai igazságra, egy hittételre, de még nem is egy koanra helyezzük a fókuszt. Again, everything that we are doing is helping us, supporting us in the practice. Minden, amit teszünk, támogat minket a gyakorlásban. By naturally bringing our focus to the breath, we are first of all getting out of our head and all the ideas and returning literally to the body. Azzal, hogy a lélegzésre visszük a figyelmünket, azzal mindenek előtt kikerülünk a fejünkből,
a gondolataink világából, és levisszük a figyelmünket szó szerint a testbe. Especially the physical center of the body, although you shouldn't get stuck there either. Let it just breathe right down to the ground itself. A figyelmünket mindenek előtt a testünk középpontjára helyezzük, azaz az alhasra, de ott se ragadj meg, hanem menj tovább onnan is, és lélegezz ki a talajba, a földbe. The breath itself. Maga a lélegzet. Not thoughts about the breath. The breath itself. Nem a lélegzetről való gondolat, hanem maga a lélegzet. You see why it's brilliant, huh? Látjátok, hogy miért ennyire brilliáns ez. Nothing's being given, nothing's being taken away. It's simply returning to what we are always already doing. If not, we're dead. Semmit sem kapunk, semmit sem vesznek el tőlünk. Egyszerűen visszatérünk ahhoz, amit mindig is csinálunk. Ha nem tennénk, halottak lennénk. You know what minimalism is, huh? Ismeritek a minimalizmust. This is minimalism taken to its end. Huh? Ez a végéig vitt minimalizmus. You're already breathing. Most is lélegeztek. You got it. Megvan. You don't need to get there. Nem kell eljutni oda. However, as a matter of fact, while we're breathing, our mind is filled with all kinds of thoughts as well. Huh? De a gyakorlat az, hogy miközben lélegzünk, a tudatunk tele van mindenféle gondolattal. So, we're simply allowing the breath to breathe itself. Huh? And by being there fully with it, all of the other things dissolve of their own accord. Those million thoughts and ideas and pains and whatever, they're gone. Hagyjuk a lélegzetet, hogy lélegezzen, és teljesen igazodunk hozzá, teljesen egyé válunk vele. És ezáltal minden gondolat, milliónyi tudattartalom, fájdalom, minden elenyészik. Some schools of Zen will really emphasize this kind of breathing from the belly as an entrance. A zennek bizonyos formái, iskolái hangsúlyozzák a alhasi légzést, mint kaput, mint módszert. And I've seen so many of them end up with stomach aches and headaches and feeling that they fail because they can't breathe like their teacher, for example. It's silly. És nagyon sok olyan embert ismerek, akinek gyomorfájása, fejfájása lett attól, hogy túlzásba vitte ezt a módszert, és egy kudarc élményt okozott neki az, hogy nem tud úgy lélegezni, ahogy a mestere. Open up to what's in the depths of your own heart. You'll know how to breathe. Nyíj meg arra, ami a szíved mélyén van, és tudni fogod, hogy hogyan lélegez helyesen. Open up to what's in the depths of your own heart. What is it really calling you to do? Then you'll know how to breathe. You don't breathe in order to get there. Még egyszer tehát nézd meg, lásd meg világosan, hogy mi van a szíved mélyén, mi az, ami a gyakorlásba hív téged. És
menni fog a lélegzet is magától. Nem azért lélegzel, hogy eljuss oda. We can consider it a kind of a synergy, huh? As our breath opens up, that focus, that concentration naturally increases. It becomes total. So the breath helps us in the practice physically, and physically we are opening up, and the breath naturally becomes slower, deeper, and longer. You don't have to force it. Ez egyfajta szinergiáról, pozitív visszacsatolásról beszélhetünk itt, mert ahogy a lélegzetre kezdünk összpontosítani, az visszahat a testünkre, még stabilabb, még nyugodtabb lesz az ülésünk, ezáltal pedig a légzésünk természetes módon nyugodtabbá, hosszabbá, mélyebbé válik. Sometimes you're thinking, sometimes you're not. Néha gondolkodsz, néha nem. It's okay. Rendben van. You're always breathing though, aren't you? De mindvégig lélegzel. Can't lose it. Nem tudod elveszíteni. You can wander from it though. Elkalandozhatsz tőle. So as a kind of an exercise or discipline, we simply return to this, the breath, what's always already here. Ezért egyfajta gyakorlatként, vagy módszerként, fegyelemként, önfegyelemként visszatérünk mindig ahhoz, ami mindig is velünk van, a lélegzethez. It's brilliant. Brilliant. Zseniális. What happens is you will see what it is like to breathe properly, and at other moments you will see what your mind will do, where your mind goes. Be aware of it, and then what? Bring it back. It's always here. If the mind wanders, no problem. The breath is still here. Simply come back to it. Not the thought of it. The breath itself. Meg fogod tapasztalni, hogy milyen az, amikor együtt vagy a lélegzetteddel, és milyen a nyugodt, békés lélegzés, és azt is meg fogod tapasztalni, hogy milyen az, amikor elkalandozik a tudatod ettől, és akkor hogyan tudod visszahozni, újra összhangba hozni a tudatodat a légzéssel, azzal, ami mindig is ott van. There may be a time where the breath will become very intense and powerful. Okay. Lesz olyan tapasztalatod, hogy a lélegzet nagyon energikus, nagyon erőteljes lesz. Az is rendben van. There may be a time when the breath is so subtle, so refined that it seems like it's gone. That's fine too. Máskor pedig annyira elvékonyodik a lélegzeted, annyira finommá válik, mintha meg is szűnne. Ez is rendben van. Don't separate from it. Ne válaszd le magad róla. It shows you the way you must go. Mutatja neked az utat, amin járnod kell. Not up in your head with all these ideas and thoughts and preconceptions. Nem a fejed az összes gondolattal, ötlettel, prekoncepcióval. It brings us back here. This is a good place to start the real practice. Huh? A lélegzet visszahoz minket ide, ahol vagyunk. És ez egy nagyon jó hely, hogy elkezdjük a valódi gyakorlást. Does anyone have a question about the breath? Yes.
nagyon figyelemre méltó, amit Jeff arról mondott, hogy ne utánozz le a mestert. It's very remarkable what Jeff said about not, repeating what the teacher is doing. Copying, thank you. Not copying the teacher. Az én első tanítóm, dr. Weniger mondta, aki a magyar jogának egyik doenje volt, lehet mondani így. My first teacher was Antal Weininger, who was a great teacher in the yoga tradition in Hungary. Már 80 éves volt, amikor találkoztam vele először. He was 80 years old when I first met him. Azóta becsülöm az öregeket egyébként. Since that time I really respect elderly people. És úgy tanította, hogy először ismerkedj meg a saját légzéseddel, mielőtt bármiféle manipulációba fognál. And the way he taught it was that first you should familiarize yourself with your own breathing before you would do any kind of manipulation with it. Ez ugyanaz, mint a Jeff, amit mondott, hogy a szívedre hallgass, tehát hogy a szíved hallgass a légzés, illetve a légzés intenzitását illetve. I think that's basically the same what Jeff said about connecting with the depth, with what's in the depth of your heart, and that will lead your breath. Tehát barátkozz meg a légzéseddel, ugyanis az a tapasztalat, hogy sokszor, hogyha próbálsz a légzésedre figyelni, akkor zaklatottá válsz. És ugye ezen át kell billenned. So first, I think the point is to become friends with your breath, like befriend your breath. Because what often happens if you try to focus on your breath is that you get, confused and nervous, tense, nervous. Másik, amit szeretnék mondani, hogy a légzés valóban mindig velünk van, és egy tökéletes fókuszpontunk. And the second point that I want to make is that indeed the breath is always with us, and it's a perfect point of focus for us. Azonban nekem az a tapasztalatom, hogy ha sokat ülök, akkor a fókusz elúszik a légzéstől, már nem csak az, hogy elkezdek gondolkodni, ez az egyik, de túlságosan finoman válik a légzés. És akkor szoktam azt csinálni, majd te mondtál, hogy Floridában is erre kondicionálták a gyakorlókat, hogy a test érzeteire figyelünk. Jó, hogyha hosszasan ülünk, akkor a fájdalomra mindenképpen oda kell figyelnünk. De ha nem, ha otthon gyakorlok, akkor is van így, hogy elúszik a légzés, és akkor a test érzetekre, mit tudom én, ahogy ülök, vagy a térdem, vagy a csipőm, vagy a vállam, vagy a kezeim, erre figyelek. Vissza, ezek a durva érzetek, a joga mondja. So the breath is always with us, it's a good focus, but what I experienced is that if I sit for a long time, oftentimes my focus gets drifted from the breath, either with the thoughts, of course, but another drifting away would be like towards the sensations of the body, the bodily sensations. Yes. And that's in a way a natural drifting, I feel. Ennyi volt a kísérlet, So, bocsánat. that was my little essay about breath. Thank you. Thank you. It's a subtle point not to go into discursive thinking, but if there's a sensation of pain, for example, we don't ignore it. That doesn't make any sense. But we don't try to manipulate it either. We allow it just to be what it is. The breath shows us that. Ez egy finom pont, hogy természetesen a gondolkodással nem megyünk el, vagy ha jön, akkor visszahozzuk, de hogyha testérzeteink vannak, például a fájdalom, akkor azt természetesen nem hagyjuk figyelmen kívül,
de nem is próbáljuk meg manipulálni valami módon, hanem hagyjuk, hogy legyen, és a lélegzet megmutatja ezt az utat, hogy hogyan bánjunk ezekkel a testérzetekkel is. Are there any other concerns about the breath? Yes, Birgit? I have a question on samadhi, if this is okay. Mm-hmm. During the last period of Zazen before the break, I entered a wonderful samadhi, and after some time there was an inner comment, an inner observer. Oh, what a wonderful samadhi. Hopefully it will stay and samadhi gone. I think you all know this. So it seems that real samadhi happens when the person, or at least the observer, disappears. But also there seem to be different stages. Sometimes I enter samadhi, an observer jumps in and it's over. Sometimes I enter samadhi and there is an observer and samadhi remains. So maybe can you say something about that? Tehát a szamádival kapcsolatos a kérdés. Azt tapasztalja Birgit, hogy néha, amikor belép egy szamádi állapotba, akkor megjelenik egy ilyen kommentátor, egy ilyen belső kommentátor, és valami ilyesmit mond, hogy de jó, hogy milyen szuper állapot, bárcsak fönnmaradna, és akkor azon eltűnik a szamádi. De máskor pedig azt tapasztalja, hogy hiába lép be egy ilyen kommentátor, a szamádi továbbra is fennmarad. Ugye erről tudná a Jeff még mondani. In the samadhi states, it's quite easy for that kind of reflective consciousness to come in. You're sitting and it's very settled, very calm, and something opens up. And for a while there's no one observing, it's just kind of like you're in the thralls of it. But usually, or often, within a few minutes or so, that reflective consciousness will come back in and it will start viewing it from a distance or judging it, or it is aware of it. And in a sense, it's already separate from it. Often, at that point, the samadhi collapses, but not always. But the important thing is that those samadhi states are valuable, and you can read in the suttas, they go into quite detail about it. Gyakran, ha az ember belép egy szamádi állapotba, először egységben van vele, és nincs megosztottság. De néhány perccel később gyakran belép egy megfigyelő, egy ilyen reflektív tudat, és kommentálja, megítéli ezt az állapotot, és már akkor elválasztódik. Those samadhi states are what I would call, in very simple English, becoming one, because we're not one. So in that samadhi state, that separation falls away and we experience it. And then something usually comes back. But it's the experience of becoming one. That's the basis of samadhi. Ezt úgy hívom, ezeket a fajta alapszamádikat, hogy egyé válás szamádi. Nem szét voltunk szórva, és most egyé válunk. What is called jhana, which is the word that became Zen, is of a different quality. It's not absolutely distinct, but there's a different quality to it. A gyána viszont, amiből a zen szó is származik, az egy más minőséget képvisel. Very simply, if samadhi can be described as becoming one, jhana is being without self, at least for some time, at least temporary. Ha a szamádi állapotokat úgy írhatjuk le, mint egyé válás,
egységesülés, akkor a gyána állapotokat úgy írhatjuk le, hogy én nélkül létezni ideiglenesen, amíg fennáll az állapot. Again, in the ancient Pali Suttas, it goes into detail of what are called formless jhana, the final four formless jhana, which is prior to what would be called awakening, final awakening. A korai szútrákban részletesen leírják ezeket az állapotokat. Itt a 4 forma nélküli gyána állapotáról van szó, ami a felébredést megelőzi. In the samadhi states, the self is still there. It is, in a sense, unifying and maybe even starting to dissolve. A szamádi állapotokban az én még jelen van, de egységesül, és esetleg már elkezd lebomlani. We're also touching this every day of our life when we do something we love. It's nothing really as mysterious as it sounds. Semmi misztikus nincs ebben, tulajdonképpen minden nap megélünk valami hasonló tapasztalatot, amikor valami olyat csinálunk, amit nagyon szeretünk. In Japanese, samadhi is pronounced zammai. So in ordinary Japanese, there's what's called a reading samadhi, a doku zammai, a reading samadhi. So when you're just really into the book, they call that a reading samadhi. Nothing esoteric or explicitly religious about it. You're totally one with what you're doing. A japán nyelvben zammainak hívják a szamádit, és például az olvasás élményéhez is hozzákötik, amikor teljesen egyé válsz az olvasmányoddal, akkor azt is egy ilyen állapotként írják le. Tehát semmi, nem feltétlen vallásos jellegű ez az élmény. But in what is called jhana, at least in that experience, that absorption as it's called, to all intents and purposes, the self is gone. There is no one to reflect. De a gyána állapotokban az én nincs jelen. Az én már nincs jelen. Nincs egy reflektáló én, aki kívül állna ezen az állapoton. Thus, when you first enter dhyana, often what people will say is, I don't know where I went. I don't remember anything, but it seemed very clear and refreshing. I didn't fall asleep, but I don't have any memory of it. There's no place for them to fit that into their mind in a good way. But as you get used to it, you can start to experience it as it is. What is that? Amikor az ember először belép egy gyána állapotba, akkor utána sokszor nem is emlékszik rá vissza. Nem tudja felidézni, hogy milyen volt. Nincs róla emléke, mert nem tudja beilleszteni a korábbi tapasztalati világába. És ahogy újra és újra megismétlődik, úgy lassan hozzászokik, és fel tudja fedezni, hogy milyen. So, for example, very precisely described, the first one is like space unbound. Az első gyána például úgy hangzik, úgy írják le, hogy végtelen tér. It really means spatial temporal, space and time as we know it. It's undone. We're not experiencing through the ordinary view of time or an ordinary sense of being in a body in a room. It's gone. Végtelen tér, de ugyanakkor az idő érzékeléséből is kiesünk. Sem a teret, sem az időt nem érzékeljük úgy, ahogy a hétköznapokban szoktuk. But the spatial temporal, you used the word template yesterday, I think, that remains. So you experience it like space unbound, you see? That remnant is still there.
But in the ordinary sense, there is no self experiencing it. It's not possible. De a tér érzete, a tér tapasztalata még mindig benne van. Mint végtelen tér, úgy tapasztalod meg, de az én már nincs benne jelen. But it's not just unconsciousness either. De nem olyan, mint az eszméletvesztés. If you sit right through that, again, it's described very precisely. It's like consciousness itself. That final remnant, the spatial temporal remnant, is now dissolving, but there's still a sense of not subject-object consciousness, but just a kind of a light, a brightness, without anything to illuminate. So it's like consciousness. Consciousness is not the right word, but unbound. Whew. How do you experience that? Hogyha átülsz ezen az első végtelen tér gyánán, akkor a következő gyána az egy végtelen tudatosság, végtelen tudat, így írják le, de valójában ez egy fény, egy fényesség tapasztalat, de nincs semmi, amit megvilágítana. If you sit right through there, it's described as neither, really, literally, not a thingness. Because there's no more any sense of even consciousness, let alone something that we are conscious of. Time and space in that experience is gone, it's dissolved. So it's called literally not a thingness, nothingness. Again, this is in the Pali Suttas, not Zen. A Páli Szutrák a harmadik gyánát úgy írják le, hogy a semmi megtapasztalása, itt már sem tér és idő érzet sincs, sem fény, tudatosság érzete sincs meg, hanem egy semmi megtapasztalása. Not mere unconsciousness, though. De továbbra sem egy puszta tudattalanság vagy eszméletvesztés. That final formless jhana is called neither perception, there's no more even the functioning of sense experience. So it's neither perception nor non-perception, because it's not simple unconsciousness either. It's very difficult to describe, but that's what it is. Neither perceiving, there's nothing coming into the senses, and there's nothing going out either. Neither perception nor non-perception. How else to describe? Az utolsó forma nélküli gyánát pedig úgy írják le a páli szutták, hogy sem érzékelés, sem nem érzékelés. When that falls in on itself, that is awakening. Amikor ez magába omlik, az a felébredés. To put it bluntly, Egyszerűen no self realizes itself. a nem én felismeri önmagát. This is not a state like samadhi. This is the end of states. Ez már nem egy tudatállapot, mint a szamádik, hanem ez a tudatállapotok vége. The urge to be anything, the very urge to be has been undone at its root, and it's very precisely described. Az a késztetés, az a vágy, hogy legyél valami, vagy válj valamivé, az a gyökerénél fogva megszűnik. És nagyon precízen írják le ezt a tapasztalást. So next time you find yourself in that samadhi, experience it right to the bottom, but don't be afraid to say, to see, what is the source of that? Where does that come from? Not viewing it, but rather, what is its source?
Tehát amikor legközelebb egy ilyen szamádi állapotba kerülsz, mondja Birgitnek, akkor ne kívülről nézd, hanem menj bele, és nézd meg, hogy honnan jön. Mi a gyökere. I'm afraid we've gone about 10 minutes overtime here. I'm sorry, I asked a Oh, it's okay. complicated question. It was a long answer to a short question. My apologies. But may it be of some use. Huh? Shall we take a 5-minute break and then a short zazen before lunch? Yes, please. Is that good? Thank you again for your questions and your comments. If they are of some help, good. If not, return to the breath.